14 éves voltam, amikor Totó játékon véletlenszerű kitöltéssel sikerült nyernem egy nagyobb összeget. Ugyan odaadtam szüleimnek annak idején, de neki is maradt egy kis Enterprise 128K-s mini számítógépre pénzem. 14 évesen ez hatalmas nagy ajándék volt. Rögtön ugye játékokat meg kell vásárolni. Alapon elkezdtem boltokba járni. Nyilván Budapesten lehetett még akkor játékokat vásárolni, egyáltalán programokat vásárolni. Akkor nem tudtam a swapperekről se. Pár játék után már kezdtem úgy érezni, hogy ezek a játékokat nem tudom teljesíteni. Tehát elkezdtem foglalkozni akkor az E80 gépi nyelvvel, a gépi kódjával, és elkezdtem elkeresni olyan programot, amivel bele tudok mászni ebbe a kis számítógépbe. És addig küzdöttem vele, ameddig sikerült is egy Mons nevű programot szereznem, Gens Mons programpáros, egy régi játék, az Enterprise Clubból szereztem, minden Budapestre a Fehérvári útról, és ez képes volt arra egy kis program, hogyha újraindítottuk a gépet, akkor jó esetben egy monitor program jött be, tehát a 16-os számrendszer, meg a disassembly listája programnak meg azon a helyen, ahol megnyomtuk a reset gombot. És sikerült először olyan módosításokat csinálnom programokon, amivel könnyebbé tettem a játékot. Például, vagy másolhatóvá, ugye a másik része ez volt. Például egyik ilyen játék, a boltba vettem, a Batman című játék, emlékszem, azt szerintől kaptam, hogy az ajándékba voltból. Ott például meg tudtam oldani, hogy 8 helyett végtelen életem legyen, vagy már pontosabb legyek, nem végtelen, de 255 életem legyen. De kiadottam a 800 számot, egyszerűen 250, ezt találtam meg. Későbbiekben kezdtem úgy, 16 évesen kezdtem, hogy foglalkozni már azzal, hogy másolásvédelmekkel küzdjek meg, tehát lemásolni a számítógépes programokat. Egyik ilyen játék, amit szintén boltba vettem, a Impossible Mission volt. Ez emlékszem, nagyon gyenge védelem volt, mert csak még akkor Magnóra töltöttük be a számítógépes játékokat, hogy egy sípszó, egy szinkronjel volt minden blokk után rásípolva a szagra, rögtön a szinkronjelek után következtek el a hamis szinkronjel, ezt nem lehet hagyományos technológiával másolni. Ugyanakkor viszont a betöltő program, egy rövid kis program volt, már át tudtam nézni, 16 éves korom körül, hogy ezt egy rövid kis szubrutinnal, tehát alprogrammal ellenőrizte. Hogyha ez nem volt rajta, akkor nem indult el, leblokkolt a töltés. De viszont egy egyszerű utasításra, egy ret utasításra ki lehetett iktatni. Ezt a programot például elcseréltem, amikor feltöltem, elcseréltem egy másik programra, és még egy program volt, ami komolyabb munka volt, Dandaras nevű program. Ezt Sinclair Spectrumról, ahonnan szereztük most már hogy ezt bebakorva szereztük már a szoftver utánpótlásainkat, átportoltuk. Igazából volt egy összefogó újságunk nekünk, a Spektrum Világ címmel, abban volt 4 oldalas, minden hónapban megjelenő Enterprise rész, és elkezdtek egy hogyan csináljuk sorozatot indítani, hogy hogyan írjunk meg lépésről lépésre, hogyan írjunk át lépésre Spectrumról Enterprise programokat. Hatalmas volt a hype, úgyhogy el is kezdtük, akik úgy benne volt már akkor a programozásban, nagyon 17 éves körül lehettem én akkor, benne voltunk ebben a programozásban, el is kezdtük, ezt megtanultuk. Kezdtük a betöltő programmal, azt kilistázta a Spectrum Világ, hogy ők volt a legnagyobb szepperek egyébként, amíg nem volt szerzői jogi törvény, és utána, hogy mely részeket keressük meg, mit itt írjunk át, úgy nézett ez ki a portolás, akkor még tenyeres talpas módszerrel, hogy
a első körben a billentyűzet kezelést kellett átírni, a IO portokat, akkor a második részben a színeket másképp használta a Sinclair Spectrum. Egy egyszerű konverterrel csak a főképernyőt, a betöltés képernyőt lehetett átírni, meg nyilván Enterprise tudta már valamilyen szinten emulálni a Spectrumnak a képernyő típusát, képernyőjét, egyszerű volt a képernyő, és a Nix chip, a Spectrumban lévő Nix chip programozható volt. Volt a Enterprise-nak egy hangcsipje, amely viszonylag jól programozható volt, viszont egy hibája volt, mindennek volt egy apró kis hibája, hogy csak nézőjelet tudott, és ez mint egy orkoló úgy működött mindig. Úgyhogy átportoltuk. Én amikor sikerült nagy nehezen átportoltam a Dunderest, rögtön azt is elcseréltem egy másik Swappernél, egy másik játék, és így cserélgettük egymást. És én Swapper sose voltam, tehát pénzzel nem kereskedtem programokkal, de egyszer csak Spectrum Világ felhívta olvasóit, nagyjából én korosztályom körül lehet, hogy hivatkoztak erre, akkori korosztályom természetesen, hogy nem nagyon érkeznek be hozzájuk Enterprise kódok, mert valaki megreklamált ezt, hogy Enterprise örökkérdesítések nem érkeznek be. Rögtön túl ragadtam, nekem volt egy csomó ilyen örökkérdesített kódom, például Karnov, akkor nemrég törtem fel, nem feltelés volt lényeg, mert tört programot örökkérdesítettem, és csináltam, ezt láttam, hogy már valaki megcsinálta helyettem, a betölt programban C9 utasítás helyezte a EST billentyű letöltve lenyomva tartására, és ez azt jelenti, hogy a C9 a RET utasítás kódja visszatér egy subrutinból, tehát valószínűleg akkor örökkérdesítés, ahogy meghal a bábú, annak a programrésznek a kilövését volt, megnéztem, úgy volt, rendben van, küldtem be a kódot. Ez megjelent az újságban, ez is nagyon nagy öröm volt nekem. Nem csak nekem, akkor iskolában is népszerűbb lettem, tehát volt egy kis szándékklubunk, és már én voltam a Jani, már nem Janinak hívnak, de ez nagy siker volt. Még próbálkoztam átírásokkal, tehát most így hirtelen azt hiszem, a Rambo, talán volt egy nagyon jó haverom, aki nem szeretett programozni, de játszol annál jobban, neki is Enterprise gépe volt. Ővele voltunk fent a Fehérvári úton, a Enterprise klubban. És egy gyerekkori haverok kérte, hogy lemásoljak és örökkérdesítsek neki egy programot, a Rambo című programot. Ezt neki is álltam, nagy örömben, még egy komoly megbízatás. Nyilván nem pénzért volt ez haver alapon, csak be akartam bizonyítani, hogy én tudom, meg tudod csinálni. És úgy tudtam megoldani csak, hogy írtam egy basic nyelvű programot, összeküzdöttem akkor még, egy basic nyelvű programot, amelynek hatására, hogyha beírta a címet, ennek a programnak a memory címét, és hogy milyen utasítás, milyen kódszer utasítást kell lerakni, akkor ezt beírta, beírta és kimentette az programblokkot. Ez nem olyan érdekes, de nyilván nem csináltam semmit, annyit csináltam, hogy egy olyan programot írtam, amivel egy címre be lehet írni egy számot, egy utasításkódot. Ez ő nem értett. Nem értett, hogy miért nem ért hozzá, úgyhogy létezik kis papírra, hogy írd be a 26.200 valannyi memória címre a 249-es számot. És akkor örökkérdező lesz. Innen kezdve ez működött már. Kimentette, örökkérdezését játék, de neki ez csak játék volt, nekem meg igazából egy nagy munka, akkor egy nagy, ugye ez módok között volt, a módok elődje volt, tehát ez még akkor nem volt szokás. Tehát nyilván nem volt ilyen betöltő. Kivéve, amikor a betöltőbe, a loaderbe tették bele a cheatet, tehát egy billentyű hatására általában beírulott a örökkérdező kód. Nora Sophia Szor volt még nagyon nagy játéka. Ugye a csomópontok, a csomópontoknak a érszódjai, vagy valami ilyesminek lehetett volt, még egy angol annyi nyelvűt is megkérdeztem, mi lehet ennek a játéknak, szívanyira szerettem. De ennek is ez például nem kellett másolásvédelmmel törni, ugye Batmannek sem volt másolásvédelme, csak a örökkérdesítés volt a nehéz, de a életek száma mindig úgy volt kiszámolva, hogy örökkérdesítés nélkül, vagy sérthetetlenség volt a másik nagy tréning fokozat,
nem lehetett igazából végigvinni, vagy nagyon nehéz volt. Ezért még ma is létezik a Notes of Airsoft, tehát mobiltelefonra letölthető. Jubileumát ünnepelt valamelyik nap, valamelyik időszakban, nemrég. Lényeg az, hogy ennek a készletben életét lehetett megcsinálni. Tehát nem lehet örökkérdesíteni valahogy, olyan kis trükk volt benne, a készletben életet lehetett adni, és már elég volt járt végviteléhez. Igazából úgy fogalmazta a spektrumvilág, úgy emlékszem, hogy foglalkoztak ezzel, hogy a másolásvédelem olyan dolog, ami megnehezíti a felhasználók életét, akik törvényesen használnak a játékot, ez valami így is volt annak idején, és próbálja akadályozni a illegális másolatot, ez sikertelenül ráadásul. Tehát nem volt töretlen másolásvédelem. A igaz nagy újítás az volt, amikor a úgynevezett kulcsáramkörök elkezdett terjedni. Tele volt az újsághirdetés. Újság tele volt hirdetésekkel, hardware kulcsáramkörök készítésével. Ez annyit jelentett, hogy mikrovezérlővel működő kis olcsóbb számítógépekre, oda kell figyelni, hogy ne legyen túl drága, elrejtették a program egy részét. Nyilván nem a legfontosabb részét, vagy arra nem az a kicsi volt teljesítménye mikrovezérlőnek, de a kisebb algoritmikus részét, ahogy lassan is működhetett, elrejtették mikrovezérlőt, ezt a mikrovezérlőt csatlakoztatni kellett a számítógéphez, és ha a PC odaért ez a program, ez kinyúlt ez a mikrovezérlőhöz, vagy BX számítógépnek nevezzük inkább mai világban, és tehát titkosított algoritmus lefuttatta, program részt lefuttatta. Ebből a mikrovezérlős BX számítógépből, inkább most már úgy fogom nevezni, nem lehet csak kiskalapáccsal kiszedni ezt a program részt, de viszont meg tudják úgy kerülni a crackerek, hogy újraírták ezt a kis rövid programot, a hosszú programot nem is fért ebbe bele. És egy másik probléma az volt ezzel, hogy ahány program annyi kulcsáramkör, nagyon körülményes volt használni. Én már már 18-19 éves koromban már, amikor abba hagytam a crackereket, már fenyegetett a szerzőjogi törvény is. Nem is értettünk hozzá, igazából csak tudtuk, hogy van. Zsilincsek kereknál hozták emlékszel. Lényeg az, hogy már én abba felhagytam egész crackerkedéssel, de nem hagyott, foglalkoztatott a dolog, hogy és hogy lesz itt valamiből valami. Tehát már 18 éves koromban 2 oldalt megcsináltam abból, hogy egy elméleti munka legyen, amely arról szólt, hogy a tökéletes másolásvédelmet kerestem volna. Nos, az elméleti munka végül is elkészült, eljárás számítógépről másolásvédelmében végül is, című beadvány 8 oldal volt, arra emlékszem, a végeredmény, de elég jól érhető, és az volt a leglényegesebb része ennek, hogy ez egy programosztó kulcsáramkör volt. Tehát, hogyha egy programot már ki lehet hajítani, ez a know-how-val, ami később egy know-how lett, majd beszélek arról is, nem kell új kulcsáramkört is venni. Másik pedig egy olyan módszert dolgoztam ki benne, hát marketing és cégvezetés módszerek voltak ezek igazából, a 8 oldalban le volt írva, hogy ha valaki elveszíti, vagy pedig meg akar szabadulni egy programtól, úgyhogy másnak megvásárolja, tartós fogyasztás cikkén akarja kezelni, és ezt jogilag esetleg nem lehet, akkor úgy érzik, hogy nem lehet, akkor ez a műszaki másolásvédelem, ez tudja erről gondoskodni, tehát újra lehessen installálni egy másik számítógépen, úgyhogy nem működjön a régin, de működjön az újon. Ez sikerült valahogy összeeszkálni, ez nem volt a legerősebb része volt ennek a dolognak, és végül is feltűnésvágyból valószínűleg beadtam a szabadalmi hivatalnak. Akkor országos találmányhivatal volt a neve, OTH továbbiakban. Ott nyilván tájékoztattak, hogy ez így nem formálni nem megfelelő, meg van még hozzászólásuk, nincs még szabadalom, igen, mondok, azt sem tudom mi az. Jó, rendben, majd lesz vele valami. Egy bizonyos időt várni kell, kb. 2 évet,
jött egy felszólító hogy most már fizessek is a fenntartást, valamint oldja meg valahogy a szabadon igénypontokat, ami egy jogi rész, abszolút nem értettem hozzá, vagy formailag hozzám rendben, ilyen sortávú, ilyen betűkkel legyen leírva. Nos hát, sikerült, mert találtam egy nagyon jó ügyvívőt, aki hát akkoriban nem olyan nagy pénzért, ma már nem olyan nagy pénzért, de bevállalta ezt, hogy eljárásként, ahol-ként szabadalmaztassa. Nagyon örültem, hogy szabadalmam lesz. Sikerült is, egy ideiglenes védelmig eljutottam. Ez még nem a végleges, de akkori törvények szerint még azt jelentette, hogyha nem szólnak hozzá, hogy újdonság és működőképesség tekintetében vitás, akkor ez elfogadható automatikus. Nyilvánosságozástól már visszamenőlegesen elfogadták volna, nem szóltak hozzá autólag, bár tudom. Tehát nem jött semmilyen levelem, vagy nem volt ilyen hozzászólás semmi, most már meg lehet tekinteni ezt, és ezért elfogadták volna, de a ideges védelem alatt én nem fizettem tovább a fenntartásdíjakat, viszont pályáztam vele a harmadik országos innovációs versenyre. Kirendeltek egy konzulást mellén, aki összebarátkoztam, ő Veszprém Egyetemen dolgozott, és tehát amikor megpróbált megcsinálni ezt a prototípust, igazából áramkörű prototípusát, abban a problémával ütköztem, hogy egy nyilvános kulcsú titkosítás kellett volna Z80 architektúrán megvalósítanom. Ez nem ment, egyedül voltam rá, tehát igazából akkor még főiskola előtt álltam, tehát ami avantúrásról még hiányzott hozzá, úgyhogy akkor nem sikerült prototípust megcsinálnom. Végső elkezdtem annyi sokat küzdöttem vele, hogy elküldtem a volt konzulásemnek, akkor már volt konzulásom, hogy egy versenyre indulhattam prototípus nélkül, hogy ha gondolja, akkor szabad kézzel használja ezt föl. Tehát egyfajta ajándéknak lehetett tekinteni, amire akkor azt hittem, hogy nem sokat ér, mert annyira nehéz megcsinálni, hogy ez sokba fog kerülni, ez befektetés kell, nagy befektetés kell, és hiába házaltam vele szabadon védelme idején is. Csak hát én jöttem, most már rájöttem, hogy rossz helyeken házaltam, mert nem mezőgazdasági vállalkozónak kell házalni, hanem ipari cégnél. De sajnos, ahol laktam környék, ez nem volt, nem hemzsegett importi cégekből. Lényeg az, hogy elmentem Dunajvárosba főiskolára, és mivel nem kaptam sem visszajelzést, hogy ez meg elkészült, vagy nem készült el. Tehát a professzortól se, aki konzulánsan volt, nyilván nem az volt első dolga, hogy engem értesítsen, vagy lehet, hogy félreadta az egészet, erre nem tudok semmit. Ezért diplomamunkának elődiplomaként meg tudnám csinálni, és nem versenyen, hanem egy bemutatni, megvédeni később ezt. De még igazából, akiket tanárainkat megkerestem, egy-két vagy idejük nem volt, hogy segítsenek, mint ezzel küzdő és elakadt hallgatónak, vagy pedig nem az volt a szakterületük. De volt, aki nagyon értett hozzá, csak nyilván aki kriptográfiával foglalkozott, az nagyon leterhelt szakember úr, akkor kezdődött internet, arra, tehát ez 94 volt, akkor szabadalmat nyilvánosságra hozták. Úgyhogy és ezután következett, akkor 92-93-ban jött a World Wide Web. Tehát az ott kezdődött, akkor a kriptográfia rögtön meg is jelent egyébként azra együtt, és elterjedt. RSA akkor körül, RSA zip, tehát tömörítés és a RSA titkosítás, nyilvános kulcsú titkosítás. Ugyan korábbi a felfedezés elterjedni, ekkor terjedt a bankokat követték át. Lényeg az, hogy ott már tudtam házalni, csak ott már nem az volt a problémám. Csak azt állítottam, hogy ahhoz egy tökéletesen alkossak, tökéletesen védhető szoftvert alkossak, az felkeverem a szoftverfejlesztőkkel a kapcsolatot, akkor a legfontosabb rész az, hogy egy erős titkosítást találjak, mert szabadalomban is azt vettem le, hogy titkos kulcsú, szimmetrikus titkosítással működne ez
áramkör, ami nem védett volna eléggé. Tehát én azt határoztam meg a szabadalmi hivatalban titkosítás példának, például biteket szétszórni a memóriában. Nyilván ez nagyon gyenge titkosítás. Tehát ennek komolyabb kellett, egy nyilvános kulcsú RSA titkosítást kellett volna akkor. Ez én 80 nyelven egyszerűen nem tudtam hozzáférni olyan alapanyaghoz, akár még hihetetlen, hogy akkor még, ami már teljesen letölt az ember egy titkosítót, egy RSA titkosító forrással együtt a retről. Úgyhogy végül is feladtam az egészet ott is, és a 99. februárban elmentem államvizsgázni, akkor a diplomunkámat úgy voltam, hogy elküldöm a profnak, aki csak egy egyetemi professzor, gondoltam, csak dolgoztunk együtt, akkor nem egy szigorú bíráló. És amikor bementem, ugye én a professzornak küldtem is azt, hogy ugyan juttassa az emberiségnek ezt a szabadalmat, és szabadon jogokkal azt is írtam, nem akarok élni, tehát ugye nem csapda lett volna, nyilván nem is az volt, tehát nem volt ilyen megkeresése. Lényeg az, hogy de elfelelkeztem róla. Én bementem államvizsgázni, 99. februárra emlékszem, akkor valahogy úgy eltért egy pletyka, hogy főleg hallgató társaim, tehát ugye ők más szakon voltak, akik ők is jöttek vizsgázni, vagy államvizsgázni, aztán vizsgázni. Ez már ugye régen volt, és annyit mondtak nekem, hogy ők, hogy úgy hallották, hogy a professzor milliómos lett ebből. Mondom, talán igen. De hát végig akkor adtam fel a fejlesztéseket tulajdonképpen. Tehát leállamvizsgáztam, és próbálkoztam informatikában elhelyezkedni, sikerült is. Tulajdonképpen egy komoly cégnél voltam már, de csak egy ilyen komoly cégnél voltam, a IBM-nél egy hosszabb ideig, de hogy Isten igazából a tanári pálya érdekelt, és ugye továbbképeztem magam, amíg informatikai mérnökként dolgoztam, és utána tanári pályán, de is csak úszom meg az, hogy a oktatóprogramokat ne fejlesztem ki, ugye a programozói hátterem van, ugye most ilyen van. Tehát ugye például erre felnőtt oktatásba kerültem, nyilvánvalóan, mert egy múltis hátterem van, ez nem szokás pedagógus körökbe, tehát ilyen multikról nem kevesen jönnek át a mai világban ilyen pedagógus pályára. Engem a elhivatottság ugye áthozott igazából. Nem értettem azt, hogy hogyan fog működni ez a rendszer. Nem a pénz miatt csináltam én ezt. Hogy nincs a társadalmi erő, meg tudja védeni a szoftvereket. Ez is abban jó munka van. Rengeteg munka van a programozó részéről, és egyszerűen ellopjuk. Nem volt szerzői jogi törvény, attól függetlenül érezte az ember, hogy ez lopás. Tehát én ha voltam másik oldalon, és így Pandurból rablóról lettem Pandur, pont lettem volna, szerettem volna olyat adni a társadalomnak, hogy a végeredmény is az lett, hogy ugye elajándékoztam tulajdonképpen ezt, szóval akár megcsinálták, akár nem. Már szeretném tudni egyszer, hogy elkészült-e végül is a nagymű, de ez mellékesen ért nagy pénzt. Valaki nyilván pénzt látna ebben, meg megfelelő hülyeséget csináltam. Nem, ha én akkor nem adom fel ezt, akkor nem szólna ebből semmi. Ez elfelejtődött volna. Így alapvetően lehet valaki meggazolni belőle, de jogosan. Ugye ajándék nem tilos eladni se, hogyha ez volt a célja. Bárkinek is. Tehát én örültem. Csak feladtam a fejlesztéseket, mert már nem az én dolgom ez. De igazán ez olyan rendszer volt, a gazdasági rendszer volt, amelyet önmagát fenntartja és önmagát gerjeszti. Mert minél több programot levédünk másolásvédelmileg, annál több olyan programra van szükség, amelyet tehát a továbbfejlesztésre is le kell védeni, és egyre több és több program van, amit le kell védeni. Tovább fejleszteni kell ezeket a szoftvereket is, tehát a nyilvános kulcsú titkosítás alatt lévő titkosítót és tovább kell fejleszteni, törhetetlen kód nincsen. Ugye, hogyha ezt kódot fejlesztjük, akkor az is munkát ad embereknek. Tehát rengeteg hatalmas lehetőségek voltak. Nem igazán láttam én akkor elég jól át, hogy ebben hatalmas pénz van, lehetőség. Nem volt marketing érzékem.
Inkább azt láttam, hogy programás technikailag hogyan fogom az Z80-as mikroprocesszorral megcsinálni a nyilvános kulcsú RS-sámot, tehát titkosításomat. A sok feltört játék nem a elhivatottság miatt volt persze. Az csak mozgatta a rendszert, tehát alapjét megadta a rendszernek. Alapvetően egy számítási játékprogram nem lehet hozzá jutni egyszerűen. Ez ördögi kör volt, mert a számítási játékot mindenki azt egyszer fogják megvenni. Voltak amatőr fejlesztők, és találkoztam én annak olyan emberrel is, ezt Pepperrel, aki levédte a saját programját, a tört programot. A tört program védve nyilván jogilag nem lehetne, de másolásvédelemmel le lehet védeni, tehát csinált valami érdekes egyszerűs védelmet. Vagy illegális szoftverekkel, egy jó barátom is csinálta, illegális szoftverekkel védett, készített szoftvert, adatbázis kezelőt, ugye egyszerű program, levédett egy műszaki másolásvédelem, hogy megnézte azt, hogy azon az architektúrán fut, amelyikre ő telepítette. Tehát nagy lehetőség volt a másolásvédelem, a műszaki, és a jogi még nem volt akkor. De mivel nem volt jogi másolásvédelem, és ez volt a nagy zavar az egész rendszerben, nem volt kínálat se. Hiszen ugye minek? Külföldön viszont volt kínálat, és bizony a szerzői jogi törvény ismételten mondom, nem volt semmi, se híre sem, ahol nem volt még akkor talán, csak külföldön meg volt. Látszott, hogy külföldön azért virágzik a szoftverpiac, van kínálat, van ennyi fogyasztás fenntartja a szoftverfejlesztést, de volt ennyi bevételek a cégeknek, fejlesztőknek, és mellette még azért el lehet egy-kettőt lopni, de csak úgy időzítették marketingügyileg, a marketing úgy volt időzítve a szoftvereknek, hogy akkor tudják feltörni, időnyerés volt, akkor tudják feltörni a műszaki másolásvédelmet, amikor már nem kell senkinek. Tehát eladták az összeset. Például ilyen volt a Speedlock, Rambo című játékot, külföldön védték, Magyarországon is védték le. A Speedlock nevű védelem, a műszaki másolásvédelem, ki az volt, nagyjából ezt a részt tudom, hogy a belépési pontot, tehát ahol elkezdhetjük visszavédeni a programot, ahol elindul a program, ugye, úgy csinálták, hogy egy ilyen pszichikai részt tettek bele, a crackereket nagyon kiismerhették, mert megnéztem a monitorba, értelmezhető szöveg volt a belépés pontnál. És az arra utalt, hogy rossz helyen jár a cracker, nem a gépi nyelvet nézte, hanem a szövegtáblatot, hogy ennek a kódnak feltörés agykárosodást okozhat. Ez volt angol nyelvű szövegben. Ezt persze több világban is leadták, de ott jelezték, hogy ez abszolút érvényes kód, mert a szövegeket úgy találták ki, a nagybetű szöveget, hogy nem volt hatása a kódoknak, vagy hilágos felülírták a kódok mellékhatásán, az Z8 utasítások mellékhatásán felülírták, így csak egy csomó értelmetlen utasítást hajtott végig a számléba, hogy lefutott a szöveg, és közte volt a nem látható karaktereknél, a space-eknél volt a értelmezhetőkor, azok a rövid részeken hajtotta végre azok a beállításokat, amik az elején, program elején szükségesek voltak például. Erre emlékszem. Most amikor a szerzőjogi törvények megjelentek, a szepperek azonnal eltűntek. Hiszen egy pánik lett, hogy nem lehet már illegális programsal a számlében. Többször volt, hogy iskolában megjelent rendőr, levette a merevlevezt. Tehát főiskolán talán, ha volt ilyen, most ezt nem tudom, hogy csak hallottam erről mennyire másztunk bele, de régen is volt már. De azt tudom, hogy iszonyú pánik lett, hogy akik megjelent a szerzőjogi törvény, és már ellenőrzések, büntetések voltak, akkor iszonyú pánik lett, hogy eltűnt összes stepper, senki nem volt hajlandó másolni még vagy alapon se programokat. Én környezetemben belül. Lényeg az, hogy újsághirdetésre lehet feladni. Azt is tudom, ez már másik pont. Spektrum világban egy az egyben el is tűnt, mert ugye neki egy nagy elég, tehát úgy emlékszem, hogy nem tudom, ez miatt-e, vagy pedig csak veszteséges lett a cég, ez talán aki annak idején szerkesztő volt, meg lehet őket keresni. Örökkérdésítések nem álltak le. Arra emlékszem, hogy azok voltak fű alatt, tehát nem a nagy, nem a szemszerpernek nevezik crackerek álltak le, az elhivatottság működött a rendszer. Még itt látszik, hogy elhivatottság, elfogultság, elhivatottság működött még a cracker rendszer, tehát nagy cracker csoportok voltak még,
nagyjából hasonlóak mintájára szervezett egész, mint a mai hekkel volt, és nem volt politikai hátterű. Kínálat azonnal megjelent, tehát pláne, hogy szerzőjogi védelemhez nem kell regisztrálni. Tehát ez volt egy kérdés, aki utána járt, az után megtudta, hogy csak a szerzőjogi szerződést meg kell ismerni, el kell olvasni a gyakorlatilag bizonyítató formában a illetőnek, és akkor viszont szerzőjogi szerződést megírni csak jogász kellett, akkor is, és nem nagyon értettek még hozzá, hogy új volt még. Jó, nyilván külföldről, aki nagy cég volt, külföldről szerzett ilyen ember, szakembert, de Isten igazából nem volt ilyen lehetőség. Külföldi vásárolták fel a piacot, nagy lehetőség volt. Pont ez miatt, mert hogy már tudták, hogyan működik ez a rendszer. Mi a jó benne? Mert volt ebben nagyon jó is. A marketingje igazából ennek a szerzői törvénynek már volt neki. Nagyon rossz volt, nagyon félelmetes volt, már hatásos. De a bilincsekkel reklámozták, hogy megjelentünk, van már törvény rá, és ez bűncselekmény, hogy másolják a programokat. De senki nem értette, hogy miért bűncselekmény. Emlékszem, volt ez 2000 táján volt egy internetes fórumra feltöltött poszt, nem tudom pontosan ki volt, de egy swapper lehetett talán, feltételezés, hogy írta azt, hogy hát itt elkapták, rengeteg illegális szoftverrel. A operációs rendszere legális volt, mondta, volt neki az is, de azt feludatta, a rendőrök nem megérkeztek nála hozzá, és alapvetően arra akart kiukadni, hogy se az ügyész nem értett hozzá, se a bíró nem ért hozzá, de ilyen milliókkal tartozik, és ilyen 5 évet fog ülni, akkor 5 év jár maximum. És nem nagyon akart elfogadni ezt, nyilván sok követője volt, tehát nem nagyon értettük, hogy mi a lényege. Én főiskolás koromban kerestem volna, már akkor foglalkoztam ez a úgynevezett PPS-sel, tehát a másolásvédelmi áramkörömmel, még akkor foglalkoztam pontosabban. El akartam ismerni szerzőjogi törvényt. Egy apró kis füzetet találtam, le volt írva szépen a törvény csak, amit a közlönyben leadtak, de nagyjából úgy is volt magyarázva. Elkezdtem olvasni, de ugye a könyvtáron belső könyv volt, tehát nem lehetett kihozni. És gyakran jártam könyvtárba. Másnap, amikor bennem már el is tűnt onnan. Úgyhogy volt nekünk egy nagyon jó jogi tanárunk, akit egyszer kértük a tankör, tehát a csoportunk, hogy beszéljen a szerzőjogról. Ezt valaki elhányrotta magától, hogy szívesen beszél munkajogról, cégjogról, minden, de szerzőjogról inkább kérte, hogy ne, azt hagyjuk ki. Hát nyilvánvalóan nem szakterülete volt, feltételezem. Tehát hülyeség mondani, mert nem lett volna jó. Nekünk sem, meg neki se, kellemetlen lett volna. Tehát inkább akkor is berodtam, hogy mentő ötletként, hogy van egy ilyen kis könyveske valahol, de hogy hova tűnt, azt nem tudom, hogy könyvtárból, de valaki biztos megtalálja majd. Most már másképp van, most a NAV ellenőrzi, ez alapvetően pénzbírságban, hogyha nem hiába van 10 év emelve a szerzőjogsértést, viszont nem olyan marketingje van, először is általában, hogy kisebb ügyben pénzbírságban, azzal kezdjük, mint egy szokás, és egyre progresszív büntetéseket alkalmazni, az emberségesek valamilyen szinten. Másik oldalról pedig apró cseprő ügyekkel nem nagyon foglalkoznak, csak kereskedne valaki, azt mindenki tudja, nem szem lehet. Az okozza nagy kárt. Igazából, amikor bevezették szerzőjogi törvényt, akkor is nyilatkozott egy szakértő, ennek szakértője, jogilag is, inkább azok okozzák nagy kárt, akik cégeknek törik fel a programokat. Nyilván, hogy egyikünk én nem csináltam nyilvánvalóan, mert azt tényleg etikának éreztem volna, hogy cég vegye meg, mert ugye az hasznot termel vele. Hát nyilván előfordulhatott az is, hogy nyilván bármikor előfordulhat, hogy cég használja a programot, és akkor előnybe kerül más cégekkel szemben, már egy ilyen verseny dolog. De hogy nem menjünk bele, hogy most igazam van, vagy nincs mindenkinek egy véleménye, nekem egy ilyen véleményem van, tehát én láttam, másik oldalt láttam, hogy majd szét a piacot, a munkánk, és hiába volt törvény, éreztem, hogy az nem jó. Ezért kezdtem a másik oldalon foglalkozni ezzel. Én ma már csak oktatom, tehát nagyon elmondom a véleményen diákoknak, tehát nem olyan jelentős véleményt képviselek, de hogyha valaki
lesz egyszer úgy komolyabb szakértő ennek, akkor elképzelhető, hogy osztani fogja részben a véleményemet is, vagy nem. Az igazi élmény az volt annak idején, tehát nem csak azt mondanám, hogy szándékkal játszani. Jó, megnéztem a játékot, darabig eljátszottam vele, jó volt. Feltörni a játékot, iszonyú fárasztó, éjszakáztam. Iszonyú lendület kellett hozzá. Azt akkor csináltam csak, hogyha nagyon szerettem egy játékot. De az isteni jó az volt, amikor ezt a feltört játékkal játszottam, hát én törtem fel, én játszottam, vagy én írtam át, én játszottam vele, vagy pedig esetleg egy másik elsőre a másik feltöltre, és akkor az is egy kedvenc játék lett. A másolásvédelembe nagyon belementem Magyarországon, azt tudom, és feltételezem, hogy nem csak hirdetések alapján fogok most mondani véleményt. Tehát ugye valakit tudok, hogy programozott, hogy egy-két embert tudok, hogy programozott így név nélkül PC-re, és annyi vásárlásvédelmet tettem a programjukba, hogy ezt maguk intézték programozóként, hogy megnézte az alaplap azonosító számát. És az be volt égetve a program, hogy valaki nem értett hozzá, akkor ez nem tudta lemásolni. Ilyen gyenge vásárlásvédelmek voltak, de ahol fizettek érte, kulcsáron között vásároltak. Nyilvánvalóan ott nagyon sok a küldete vásárlásvédelembe. Volt szó még a Speedlockról is, beszélt a Rambo nevű játéknak a spettronos játéknak, úgy értem, mert valószínűleg volt másra is, más esetleg, más védelemmel. Ennek a Speedlock fejlesztését tudom, a Spektrum Világ az közölte, hogy van több 5 millió dollár, vagy font, akkor angol játék volt, 5 millió font lehetett a védelme, és 5 fontért adták. Tehát a Speedlock nagyon komoly pszichológus dolgot hajt, mérnök, programozó, mindenféle szakember, egy ütős vásárlásvédelem, ezt 2 hét alatt feltörték. De az időző volt, hogy megkereste az árát. Arról, hogy bent a versengés, arra nem tudok, tehát én nem versenyeztem sosem. De azt tudom, hogy volt olyan játék, amit sikerült feltörni, fel akartam cserélni, de ezt közölték, már megvan. Már egy vége felé volt ez. Már bocsánat, fel van törve, ez már nem érdekel minket. Tehát cseréről volt szó, de a cserélésre volt alkalmas a játék. Most, hogy melyik ezt nem tudom mondani, ezt a játék már nagyon sok ilyen volt azért. Másért nem tudok elmondani, én mondom, nem voltam bele versenybe. Érdekel a téma, én inkább tudományosan foglalkoztam engem, mert tudományosan voltam elhivatott ebbe az irányba. A klubokban voltam, tehát egy klub volt, Enterprise Klub. A Fehérvári úton Budapesten. Ott voltam, de igazából akkor voltam klubban, amikor már közölték, hogy ez fizetős lesz, és be fog zárni. Mert ugye nem volt igény, nem volt hajlandók emberek fizetni, elég ember fizetni érte. A szállt és élet Budapesten jobban volt, építettek klubból, tudom, hogy voltak épített hálózatot már akkor. Enterprise körökben tudom ezt, mert többi géppel nem nagyon foglalkoztam. A Commodore 64 elterjedtebb volt. De ott inkább játékosok voltak, bár volt, aki programozta is. A szálló és élet igazából nem volt annyira, mint most. És hát nagyon látom a diákokon, hogy már mobiltelefonon pötyögnek mindig, csak a számítőgép van, nagyon sok embernek nagyon sok diáknál csak játék van a számítőgépből is, bár én meg internet. Akkor internetről szó sem volt ugye nyilván egy háztartásban, de nálunk még azért játékhoz, egyáltalán fel kellett kérni ahhoz, hogy játékhoz jussunk, meg kellett küzdeni azért is, hogy játékhoz jussunk, nem hogy örök értesítésért, nem volt ilyen letölt az internetről. Tehát mindenki volt egy ilyen társadalmi interakció, tehát köztünk fiatalok között is, több, mint most. Tehát szerintem az a világ, még hogyha úgy is veszi, hogy nem volt ennyire sok elterjedő a informatika számítógép, szerintem azért jobb volt, több kihívás volt, többet kell küzdeni a jóért, mint ma kell. Ugye technika fejlesztségre hivatkoznék én most, nem arra, hogy az emberekkel van baj. Tehát a eljárás számítógépprogram másolásvédelme egy úgynevezett programozható kulcsáramkör volt.
A kulcsáramkörökről már azt hiszem beszéltem, a kulcsáramkörök olyan áramkörök voltak, amelyek egy zárt áramkörben számítógépre csatlakoztatunk egy BS számítógépként, és ez megismerhetetlen módon tárolta a számítógépen futó program egy-egy részét. De ki tudott a számítógép nyúlni az adatokért, hogy lefuttatna ezt a programot egy külső számítógéppel. Ez az volt a probléma, hogy ahány program, azt védtünk ezekkel a úgynevezett kulcsáramkörökkel, így nevezték őket, annyi kulcsáramkör kellett, és ez nagy fejlesztési költség volt, valamint sok munka, mert ugye szét kell szedni a programot darabokra. Amit én csináltam, illetve kidolgoztam, ugye, mert maradt az elméleti szintjén, hogy egy programozható kulcsáramkört terveztem meg, amelyet már egyszer kell megvásárolni, mint hardvert, és annyi volt a lényege, hogy nem programrészt tartalmazott, hanem a benne tárolt programrész egy titkosító volt, amelyen titkosítón keresztül a kulcsáramkör kommunikált a programmal. A program titkosított formában lévő programrész küldött át a kulcsáramkörnek, a kulcsáramkör le tudta futtatni, és ugye ilyen titkosított programrészre volt szükségünk, akkor is egy olyan programrésszel titkosította ezt le, amely titkosító volt maga is, saját kulcsával. Tehát ez volt az érdekessége, illetve volt hozzá egy üzleti rendszer, hiszen egy NAO-ról volt szó, amely szerint, hogyha elvész egy ilyen kulcsáramkör, akkor mit csináljunk? Tehát ugye akkor törölni kellett a rendszerből a számát, egy azonosító számot feltételeztünk. Ha valaki újat akar csinálni, úgy, mint a telefonoknál, a bankkártyáknál egy azonosító számot addig variáltunk, ameddig még minden azonosító számból csak egy lett. De ezt nem lehetett módosítani, mert ugye be volt égetve a mikrovezérlőbe.